Na hát üdvözlök mindenkit! Ez lesz az új projektem, gyerekek. Az van, hogy ez egy nagyon öreg gép, és a pontos típusát se tudom, és a márkáját se tudom 100%-osan. Elvileg egy Moto Morini Unica P3-ról beszélünk. Ez egy 1950-es években gyártott kis moped, körülbelül 50-es évek. Egy nagyon cukis, úszatos karburátor, nagyon jól működő csap, ez még olasz, tehát ez mondjuk úgy, hogy talán minőségi, de egész jól néz ki. Ez a gép, ez egy 20 éve állt kint az esőn, ahhoz képest gyönyörű. Kerék hátsó az be van állva, de szerintem csak a fék. Első az úgy, ahogy forog, teleszkóp jó, hátsó nem. Motor, hát ezt így vettem, hogy gyertya nélkül. Szóval be van állva, azt láttuk. Nem fordul el, nem is tudom megtekerni. Kuplungja azon érdekesen, de azért működik. Váltó nem. Marha jó kormányváltós. Itt van a váltó. Tachométerünk nincs, és egy cuki aprócska kapcsolónk is van. Gáz nincs bekötve. Tartály annyira nem is rozsdás. Úgyhogy nem látni bele, mindegy. Szóval ez a következő projekt, erről lesz videó YouTube-on, per TikTokon. Úgyhogy mindenkit szeretettel várok majd a videókba. És figyelemmel lehet kísérni, mivel ilyenről még nincsen videó, hogy felújítják. Úgyhogy én leszek az első talán. Tényleg nagyon könnyen megy minden. Túlságosan könnyen, tehát a szemléltessen. Ez a csavar még nem volt kint. Ráteszem a racsnyit. És így. És utána kézzel ki tudom csavarni. Első dolgom, leszerelem a láncvédőt, és kiszerelem belőle a motort, mivel a motor lesz először elkészítve, megjavítva, mert integrál gyújtása van, tehát ezt be tudom gyújtani a váz nélkül és benzin. Néhány kalapács kocintás után már forog is a hátsó kerék, nincs beállva a fék.